A név, amit születésünkkor kapunk. Gyere, ülj ide, elmesélek valamit neked, mutat a székre Luisika. Sok mindent tudok róla, vajon mi lehet még, amit szeretne velem megosztani, amiről azt gondolja, ha elmondja, talán megkönnyebbül. Azt hiszem, ott kezdődött az életem elrontása, amikor szüleim a Luisa nevet adták nekem. Most mondd meg, hogy lehet egy pici babát ilyen névvel útnak engedni? Szerintem a Luisa név nem lehet sikeres ember védjegye. Lehet becézni, és ha igen, akkor jobb lesz a hangzása, kedvesebben cseng. Hamar rá kellett jönnöm már az elemi iskolába, hogy a nevem gúnyolódásra ösztökélte a gyerekeket. Hányszor kiabálták nyelvöltögetve, Luisácska, butácska! Pedig nem voltam buta gyerek, de emiatt egyre visszahúzódóbbá váltam. Nem akartam barátkozni, azzal is védve magam, hagyjanak már békén. A gyerekek szókimondóak, az első tini szeplők láttán már kórusba önfeledten fújták. Luisácska, pöttyöcske! A mai eszemmel visszagondolva nem is volt az annyira csúfolódó, hisz a kiabálók közt volt egy fiú is, akinek a szeplők csak úgy lángoltak az arcán, és ő volt, aki a legharsányabban kiáltozta, ami nekem akkor júj de fájt. Sokszor eszembe jut az a szeplős fiú, vajon az ő élete milyen lett? Vagy a fiúk nem csinálnak belőle akkora problémát, ha a fizimiskájuk nem oké? Ki tudja? Eljátszottam a gondolattal, mi lenne, ha megkeresném, az internet ebbe segítségemre lesz. Visszakanyarodva fiatal éveimhez nem volt könnyű a fiúkkal ismerkedés sem, mert a pöttyeim igaz elmúltak, a nevem azonban, mint egy kő, továbbra is nyomott. Új nevet kaptam már, nem is emlékszem, kiszólított először így, aminek eleinte örültem. Luisácska, ízlelgettem. Nem is rossz. Ez a név majd elhozza nekem a komoly udvarlót is. Jöttek is a jobbnál jobb udvarlók, de mindig attól féltem, egyszer felfedezik bennem a Luisát, és akkor futcsa partinak. Majd megismerkedtem életem legjobb férfiával, már ami a kinézetét illeti. Ő úgy nézett rám, mintha én lennék a hercegnő. Több randevú után, ahová mindig boldogan készültem, és nagy örömmel mentem, már azt éreztem, vele szeretnék élni életem végéig. Ma jött egy gyönyörű, meghitt pillanat. Ő boldogan fogta kezem, és szinte megbabonázva mondta, Luisa, nagyon szeretlek, kérlek, légy a feleségem. Kővé dermedve felálltam, tenyerének öleléséből kezem elvettem, és ott hagytam őt.